Na, gondoljunk csak bele, vészhelyzet van, minden másodperc aranyat ér. A mentősök száguldanak, villámgyorsan kell dönteniük. De van egyetlen dolog, egy aranyszabály, ami mindent, de mindent megelőz. Ez dönthet életről és halálról. Na most pontosan ezt fogjuk megfejteni. Mi ez a legelső, legfontosabb lépés? Képzeld el a szituációt. Szirénák villógása, a mentők megérkeznek egy eszméletlen emberhez. Még nem kap gyógyszert, még nem kezdik el a szívmasszást, semmi ilyesmi. Mielőtt bármihez is fognának, mi az az egy abszolút legfontosabb dolog, amire rögtön azonnal rá kell nézniük? És a válasz, hát, pofon egyszerű, mégis brutálisan fontos. A légutat kell biztosítani. Ez az alfa és az omega minden sürgősségi ellátás alapja. Mert gondolj csak bele, ha nem jut be a levegő a tüdőbe, akkor az összes többi beavatkozás teljesen felesleges. Oké, de ezt mégis hogy csinálják, hogy ne kapkodjanak? Hát van egy kőbe vésett protokolljuk, amit úgy hívnak, hogy az ellátás ABC-je. És talált ki, mi az A betű. Na, hogy az airway, vagyis a légút. Ez az abszolút kőkemény elsődleges prioritás. Szóval a hivatalos protokoll a CCABCD az A betűvel, azaz a légúttal indul, vagyis majdnem mindig. Van egyetlen kivétel, a katasztrofális, spriccelő vérzés. Na az mindent felülír. De az esetek 99%-ában minden, de minden a légúttal kezdődik. A lényeg, a levegőnek valahogy be kell jutnia a tüdőbe. Az útnak szabadnak kell lennie. Oké, ez eddig tiszta. De honnan a fenéből tudják, hogy valami nincs rendben a légúttal? Hát itt jön a képbe egy meglepően low-tech, de hihetetlenül hatékony eszköz. Mégpedig a saját fülük. Na hallgassuk csak, milyen árulkodó hangokat keresnek. Egy eszméletlen ember ugye nem fogja azt mondani, hogy bocsi, de fuldoklom. Úgyhogy a mentősöknek más jelekből kell olvasniuk. És ez szó szerint értendő. Odahajolnak, a fülüket a beteg szája és orra elé teszik, és nem csak azt figyelik, hogy van-e légáramlás, hanem feszülten hallgatóznak. És most jön a zseniális rész. Minden egyes hang egy konkrét nyom, egy jelzés. Ha horkolást hallanak, az szinte biztos, hogy a nyelv csúszott hátra. Ha ilyen szörcsölő, gurgulázó hang van, az folyadékot jelent. A stridor pedig, azaz a magas sípoló hang, na az a legrosszabb, az egy szilárd idegentest. Gyakorlatilag a hangok elárulják a diagnózist. Oké, megvan a diagnózis a hang alapján, akkor jöhet a beavatkozás, és az első lépéshez nem kellenek csili-vili gépek, csak a mentős keze, meg néhány pófon egyszerű, de életmentő mozdulat. Messze a horkolás a leggyakoribb, és ennek nagyon egyszerű oka van. Amikor valaki kiüti magát, az izmai elernyednek. Mindegyik, a nyelve is. És mi történik? Hanyat fekszik, és a nyelve mint egy húsdugó egyszerűen hátraesik, és elzárja a garatot. Ennyi. Na és erre a húsdugó problémára van egy zseniálisan egyszerű megoldás, a fej hátrahajtása és az áll kiemelése, vagy ahogy a szakma mondja, a head tilt chin lift. Ez a mozdulat fizikailag előre emeli a nyelvet a garatfalról, és katt, a légút azonnal szabad. Egyik kéz a homlokra, a másik az állcsúcs alá, egy gyengéd mozdulat, és kész. A levegő már jár. Persze, mindig van egy de. Mi van, ha mondjuk gyanús, hogy sérült a gerince? Akkor a fejet mozgatni szigorúan tilos. Ilyenkor jön egy másik technika, a jaw thrust, vagyis az állkapocs előre tolása. Ezzel a nyak mozdulatlan marad, de a légút ugyanúgy szabaddá tehető. Okos, mi? Szóval kézzel megnyitottuk a légutat. Szuper, de nem tarthatjuk ott a kezünket végig, igaz? Valahogy tartósan nyitva kell tartani. Na, ehhez kellenek az egyszerű, de nagyszerű kis eszközök a mentőtáskából. Itt van például a nazofaringeális tubus, vagy ahogy hívják, az NPA. Képzelj el egy puha, hajlékony csövet. Ezt óvatosan bevezetik az orron keresztül, és a vége pont a nyelv mögé ér. Így gyakorlatilag csinálnak egy alagutat a levegőnek. Az egyik legjobb tulajdonsága, hogy még az a beteg is elviseli, aki nincs teljesen kiütve. Na de várjunk csak! Honnan tudják, hogy mekkora kell belőle? Hiszen minden ember más. Nem lehet csak úgy betolni egy akármekkorát. Hát erre is van egy pofon egyszerű trükk. A módszer zseniális.
Fogják a tubust, és odaillesztik a beteg arcához, az orra hegyétől a fülcimpájáig. Ennyi. Ez a távolság pont megadja a tökéletes hozt, amivel a cső vége pont a nyelvgyök mögé fog kerülni. Sem rövidebb, sem hosszabb nem lesz. Tökéletes. A másik nagy ágyú, az orofaringeális tubus, az OPA. Ez már nem puha, hanem egy kemény, ívelt műanyag. Ezt a szájon át kell behelyezni, és ugyanaz a dolga. Lenyomva tartja a nyelvet. De pont mert kemény és ingerli a torkot, ez csak is és kizárólag mélyen eszméletlen betegnél lehet használni, olyannál, akinek már a garatreflexe sem működik. Szóval a lényeg a különbség. NPA, orron át, puha, félöntudatnál is mehet, OPA, szájon át, kemény, csak a teljesen kikapcsolt betegnél. Ezt nagyon észben kell tartani. És hogy mi a csúcsragadozó megoldás egy mélyen eszméletlen betegnél? Hát a mindent bele elv. Gyakran mindkét orrukba tesznek egy-egy NPA-t, a szájba pedig egy OPA-t. Így gyakorlatilag 3 teljesen különálló légcsatornát biztosítanak. Ezzel maximalizálják a bejutó levegő mennyiségét. Oké, eddig a nyelvvel, a lágy részekkel foglalkoztunk. De mi van akkor, ha a helyzet komplikáltabb? Mondjuk nem a nyelv a gond, hanem folyadék, vagy ami még rosszabb, egy szilárd tárgy. Na nézzük ezeket az eseteket. Emlékeztek a szörcsölő hangra? Na, az azt jelenti, hogy folyadék van a légutakban. Vér, hányadék, bármi. Ilyenkor nincs mese, előkerül egy bivajörös szívó, és szó szerint kiporszívózzák a garatot. Ha még ez sem elég, akkor jön a jó öreg gravitáció. Óvatosan oldalra fordítják a beteget, és hagyják, hogy kifolyjon, ami ki akar. És akkor a legdurvább eset, a stridor, a magas sípoló hang. Ez szilárd idegentestet jelez. Itt először jön, amit mindenki ismer, hátbaütések, Heimlich-fogás. De ha ez sem működik, akkor jön a profi szint, a mentős egy laringoszkóppal, ami egyfajta kukucskáló, benéz a torokba, és egy speciális hosszú fogóval, a magilfogóval próbálja meg kihalászni az akadályt. Látjátok, a horkolástól a sípolásig, a sima kézi mozdulatoktól a speciális fogókig minden egyetlen dologról szól. Utat kell csinálni a levegőnek. Biztosítani kell azt a nyitott folyosót, ahol az életet jelentő oxigén bejuthat a tüdőbe. Ez az alap, a legelső és legfontosabb lépés a túléléshez. Nincs appelláta. Oké, szuper, a légút szabad, az út tiszta. De mi van, ha a beteg ennek ellenére sem lélegzik? Milyen az ABC-ben az A betű után? Na, erről fogunk beszélni legközelebb.